Nokkos az egyik! Nokkos a másik! A kurva anyáda! Nincs kölcsön egy szenetek? Mi különhet? Adjál már egy szenet. De most miért lopsz tőlem, te csöves geci? Le leszel vágva? Dehogy! Csak szélért jöttem! Eskü, nézd meg! De nagy Adjál már egy sumák vagy. szenet! De kurva anyád, ide jössz hely, hogy itt van a izé. Oda mentél tűzhelyhez, buzi gyerek, azt hitted ott van még. Ezt a köcsög. Buzi oda megy, azt hiszi, ott van a tűzhely. Köcsög már oda szokott, mint a kutya, amikor eteted, érted? Hol a szín? Csak gyere! Kurva anyád, elkezdjél! Yes, Joker, hogy ordít, bazd meg! Gyerünk Lajos, pumpáld meg! Mindenki a Ricardóra! Mindenki a Ricardóra! Mi van, Lajos? Mi van? Öreg, a Ricardót le kell leülni. Hát bazd meg, hogyan? Pisztolyod amúgy. Dobtál a pisztolyt? Hogy kell eldobni, geci? Hát, igen. Ricardo itt van fenn már megint, geci, vágod? Bazd meg, hozzáragott a tenyeremhez az a pisztoly. A Ricardo, érted fasz? Hát ő fog nyerni! Megérdemled, buzi Joker. Hát a Megérdemled. Ricardo ott ül fenn! Ott ül fenn! Jól teszi, hogy üljön föl. Gólya. Tényleg, én is tudok kamuban, majd mit énekeljek? Hát Gyere ilyen- Michael Jackson-t azt elverem jön, neked! Jáksó Misit nyomás, hát. Billie Jean, hát my love, Billie Jean, Hát, ki ez a... ilyeneket én is tudok, he? Hát te vagy a Jáksó Mihály, bazd Ha. meg. Énekeljed már, hát. Melyik számot nyomja? Hát, ez jó mód, hát. Ez jó mód, ez a Billie Jean, meg ilyenek. Mit Ama neki oké, ama oké, jaj, kell a csomagba, hanem oké, jaj. Egyébként nagyon kellemetlen, hogy Joker tényleg tudja a szöveget. Nincs semmi másom. A nagy világon. Ennyit én is tudom. Geci. Küldjed neki, Hesávó! De simán lehet. For every day and night. So make you take your clothes on and Azt tudod, hogy ez nagy ilyen izé? Most nem rossz búr. Nem rossz búr, Joker. De ez egy nagy transvestit a zene, hát. De ne hagyd abba, most miért hagytad abba? neked énekeltem, mert szeretem. Én ott szánalmas vagy transvestit a zenékre, itt ropogsz, De mint a tábor tiszta hogy egyszer csöves. ezt szeretnéd Ja, hallani. ezt a hülye dumát. Külni nekelne a Titanic-tón, különben meghalsz a gecibe. Megértetted? Halljuk. Szelin, Joker, Dion, hát. Hát megyünk, megdúrtuk egy ATM-et, geci. Így gyerünk, hát, gyerünk. Ma nagy izé vagyok, nagy mafiózóba vagyok, hát. De bassz meg, én esküszöm neked egy igazi sofőr. Hallod? Én ezt nem láttam. Rohadjak meg, az. Mi az, hogy nem láttad a kurva anyádat, he? Hát igen, Joker, badd semmi meg! nem volt. Érted? Csak megjelent előttem az úton, megyek, Mi aztán a hova az fasz? autó. Birka lennél, megbasztál egy birkát? A birka lennél? Ha. Hát nem is tudom. Ki tudja. Lehet. Még De most komolyan, megbasztál? De most megbasztál vagy nem? Ha birka lennél. nem basznák meg egy birkát, na? Nem? Nem. Persze, ha birka lennél, nem basztál meg birkát? Nem. Akkor is anyádat basznám, mint most. Ez az igazság. Mi van? Elment a Szóval nem, szóval nem.